Názáreti Jézus nevében, és kérlek benneteket, hogy gyertek be, foglaljátok el a helyeteket, és el szeretnénk majd kezdeni a holokauszt megemlékezésünket, és utána pedig majd szeretnénk az Isten tiszteletet is bekapcsolódni az Isten tiszteletben. Amen. Még köszönöm szépen. Visszaemlékszem, amikor ezelőtt egy olyan 4 évvel fönn voltunk Izraelben, és fölvonultunk a sátraknak az ünnepén, és a magunk látása szerint, gondolkozása szerint, tehát maga a népviseletünk szerint elkezdtünk fölvonulni, és beöltöztünk cigány ruhába, a feleségeink cigány ruhákban voltak, és tehát kimondottan ilyen cigány néphagyományos ruhában vonultunk föl, és elkezdtük az Urat dicsérni a saját nyelvünkön, és érdekes módon minden tévécsatorna ösztönszerűen ránk álltak, és elkezdtek élesbe venni, ahogy vonultunk föl a sátraknak az ünnepén, és ahogy volt a delegáció, tehát a miniszterelnök úr is jelen volt a sátraknak az ünnepén, és ahogy meglátták a táblánkat, hogy Hungary Gypsy, abban a pillanatban megállították a sormenetet, és odajött a miniszterelnök és gratulált nekünk, és a hangos bemondóban mondták azt, hogy nagyon örülnek annak, hogy tehát 60 év alatt, mióta Izrael állam lett, azt mondták, hogy ez egy nagy csoda, hogy romákat látnak Izraelben, és vonulnak föl a sátraknak az ünnepére, és nekik ez egy nagyon nagy tisztesség volt, és egy nagyon nagy hála volt a szívükben. És odajött a miniszterelnök, és gratulált nekünk, és kezet fogott velünk, és mondták, hogy a romáknak és a zsidóknak Auschwitzban egy sorsuk volt. És nagyon-nagyon megrázó volt az, ahogy a miniszterelnök úr érezett felénk, és valóban éreztük azt, hogy nem csak két népet éreztünk, hogy ez egy külön nép, hanem azt éreztük, hogy egyek vagyunk. Valahol azt éreztük a szívünkben, hogy nincsen különbség közöttünk. Nincs az, hogy zsidó, roma, hanem azt éreztük, hogy egyek vagyunk. Lehet, hogy azért, mert keresztények vagyunk, és az Úrban ez eltűnik bennünk, de az, hogy tudjuk azt, hogy Istennek a népe az 12 törzsből áll, és ugye tudjuk azt, hogy 10 törzs az megvan, és 2 az még hiányzik. De én most nem akarom ezt elmondani, ez mindenki érzi maga belül a szívében, hogy valahol hol tartozik az ember. És én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon közel állunk mi a Izraelnek az elveszett törzséből. És én azt gondolom, hogy maga Názáreti Jézus Krisztus, ugye, hogy ő is egy zsidó ember volt, ő megváltunk, és mi nagyon szeressük az Izraelnek a népét, és teljes mértékben kiállunk Izraelnek a államának a megvalósulásáért, és természetesen, hogy bár akármilyen megmozdulás van, akkor mi tudjuk azt, hogy ez nekünk is az érdekünk, mert valahol érezzük a szívünkből ahhoz, hogy egy sors és egy nemzet vagyunk. Lehet, hogy ez mások ezt nem így lássák, nem így gondolják, de mi ezt büszkén fölvállaljuk, és mi ezt nem szégyeljük. Még hogyha ezért most problémák is keletkeznek nekünk, nem félünk ezektől, mert tudjuk, hogy az Úr velünk van, és az Úrnak az akarata fog megvalósulni. Ugyanazt mondja a Biblia, hogy sokan vannak, akik ellenünk vannak, de azt mondja Isten, hogy ne féljetek, mert többen vannak velünk, akik ellenünk vannak. És mi ebben hiszünk. És abban is hiszünk, hogy Isten ezt a nemzetet, a roma nemzetet föl fogja emelni. Azon munkálkodunk, ugye, nem beszélve a feléről és a másik feléről, ugye mondhassuk azt, hogy ők már atyák ezen az úton, 20-30 éve ezen az úton vannak, én csak körülbelül 15 éve vagyok ezen az úton, és én nagyon tisztelem az ő munkájukat. Azon, hogy akarjuk azt, hogy ez a nép egy olyan hogy Isten tudjon bennünket fölemelni, mert ugye a politikusok is próbáltak ezt megtenni, az állam is
töménytelen mennyiségű pénzt belepumpáltak abban, hogy a romákat megváltoztassák, és ez nem sikerült. De azt gondolom, hogy egyedül, akinek tud ez sikerülni, egyedül a názáreti Jézus Krisztus. Mert az embereknek nem kívül kell, hogy megváltozzanak, hanem belül. Az embereknek belül erkölcsileg kell, hogy megváltozzanak, ahhoz, hogy egy ember a társadalomba be tudjon illeszkedni, és ez nagyon fontos. Az is fontos, hogy ezek a dolgok még egyszer ne történjenek meg, ez nekünk is a felelősségünk, és ugye a politikusoknak is, az államnak is, nem romáknak is felelőssége, az, hogy még egyszer ez ne történjen meg, ami ezelőtt megtörtént ugye a holokausz áldozatainak most azért is hogy gyűltünk össze, hogy ez ne történjen meg. Ez a mi feladat, és mindenkinek a feladata, hogy az emberek megváltozzanak, és valóban az emberek forduljanak el a bűntől, hogy az emberek ne gyűlöletet keltsenek, és ne a keserűség, ne a lázadás legyen az embereknek a szívében, és ne legyen nyomás, ellentét az embereknek az életében, magyar és cigány között, vagy bármilyen nemzet között. És én azt gondolom, hogy ez nem csak a magyaroknak, hanem a cigányoknak a feladata is. Az, hogy megváltozzunk, és valóban olyan erkölcsi életet éljünk, hogy egymás mellett tudjunk élni, szeretetben, békességben. És mi ugye a gyülekezet ezen munkálkodik több 10 éven keresztül, hogy ezen munkálkodunk, hogy az emberek megváltozzanak. És el tudjuk azt mondani, hogy azok az emberek, akik megtértek a gyülekezeteinkben, azoknak azért egy 60-70%-ban azért megváltozott az életük. Amen. És be tudnak illeszkedni a társadalomban, és törekednek egy olyan életet élni, ami elfogadható a társadalomnak a számára is. És egy olyan családi életet tudnak élni, hogy az emberek már nem a világnak, tehát így mondom most ilyen keresztény nyelven, nem a világnak, nem a bűnnek, hanem megpróbálnak Istennek megfelelni, és a családjuknak. Halleluja. És ez a legfontosabb az, hogy a romák is megváltozzanak, és ez mindennek a feladata. Az, hogy most itt vagyunk, megemlékezünk azokról a roma embereknek az életéről, akik ugye ártatlanul haltak meg. Mondhassuk azért is haltak meg a származásuk miatt. Lehet sok mindent is mondani. De azt gondolom, hogy ma a 21. században ez mindenkinek a felelőssége az, hogy lenne nekünk romáknak, hogy megváltozzon, és valóban mutassunk példát az embereknek, hogy mi romák is meg tudunk változni. És Isten az, aki meg tud bennünket változni. Azt mondja a Biblia, hogy ha dicsekszünk, az Úrban kell dicsekedni. Nem tudunk olyan dolgokban dicsekedni, ami bennünket értékessé tesznek, csak egy valami tud bennünket értékessé tenni, a názáreti Jézus Krisztus. Mert ugye minden nemzetek között ott vannak a romák, bárhol elmész Franciaországban, Amerikában, bármelyik országban vannak romák. De ugye a romák kisebbségben vannak minden országban, nincsen hazájuk a romáknak, de mi tudjuk, hogy a mi hazánk az a menny, és mindjárt azok, akik megtérnek, azoknak a hazája a menny lesz. De mi erre bátorítsuk az embereket, hogy az emberek megtérjenek, és valóban a nemzetek között ne legyünk botránykövek. Ez is egy nagyon nagy feladat számunkra, hogy ne botránykövek legyünk, hanem inkább példák legyünk az embereknek a számára, hogy bennünket, ha már az állam és emberek nem tudnak megváltoztatni, Isten meg tud bennünket változtatni. És nekünk erre kell büszkének lenni. És ez az egy dolog az, ami bennünket nemes és értékesé tud tenni a társadalomban, hogy erkölcsileg meg tudunk változni, és tudunk jó példát, és tudunk jó dolgokat mutatni az embereknek az életében, vagy az emberek előtt, és az emberek fölfigyelnek, hogy ez egy roma ember is meg tudott változni. És lehet, hogy sokkal jobban él, sokkal erkölcsi területen sokkal jobban viselkedik, mint bármelyik ember. Mert ugye minden nemzetben vannak olyan emberek, akik követnek el problémák. Meg ugye tudjuk azt, hogy ma politikai helyzet is nem stabil, és sajnos el kell mondanom azt, hogy ma a politikai helyzet is olyan, hogy kezd újra ez a náci szellem fölemelkedni, és kezd sok teret kapni itt Magyarországon is. És ugye ezt tudjuk, hogy Németországban ez nem így működik. Hát Németországban indult el ez a szellem,
És ugye ma ott vagyunk Németországban, hogyha egy ilyen dolog elindul, abban a pillanatban olyan felkeltést, tehát olyan felháborodást keltott az emberek, meg a nemzetnek az emberek között, hogy abban a pillanatban elfoltsák ezt a szellemet. És ahol nem kellene ott lenni ennek a szellemnek, ez pedig kezd fölemelkedni. De nekünk romáknak ellene kell állnunk ezzel, tehát nem testi erővel, hanem azzal, hogy elkezdünk imádkozni, hogy Isten érintse meg mind a romáknak a szívét, és mindazoknak a szívét, akiben most ott van a gyűlölet, ott van a harag, ott vannak és tudjuk, hogy nekünk nem emberekkel van tusakodásunk, hanem a levegőben lévő hatalmasságokkal. Tehát tudjuk azt, hogy az emberek valójában minden ember jó. Akár roma, akár magyar, minden ember jó, mert Isten jónak teremtett bennünket. De tudjuk azt, hogy a mi ellenségünk az ördög, és az ördög olyan gonosz szellemeket tud az emberbe, tehát az emberekben bele küldeni, amin keresztül az emberek gyűlölködnek, gyilkosokká tudnak válni. Mert az Isten az ő maga szeret. És nekünk is szeretnünk kell egymást, és én azt gondolom, hogy nem csak a romákat, tehát a nemzetünket kell szeretni, hanem szeretünk minden nemzetet. És a szeretet azt mondja, hogy mindenek fölött, tehát a szeretet az örökké megmarad, és nekünk ezt az egyet kell magunk előtt látni, hogy meg kell mutatni az embereknek, hogy tudjuk szeretni az embereket úgy is, hogyha gyűlölnek bennünket. És ez az, ami le tudja győzni az embereket, mert a szeretet az mindet legyőz. A szeretet az legyőzi a gyilkosokat, a szeretet legyőzi a gonoszságot, a gyűlöletet, és hogyha mi nem gyűlölettel felelünk a gyűlöletre, csak szeretettel, akkor ugye a szeretet az győzni fog. Tiszteletünket, és akkor utána pedig majd elkezdjük az Isten tiszteletünket, és fogjuk az Urat imádni és magasztalni. Ott akkor most megkérem, hogy mindenki egy perces német csendben tisztelegjük a holokauszt áldozatok emlékére. Köszönjük szépen, és mindazoknak az emlékére, akiknek most összegyűltünk. És most pedig el fogjuk kezdeni az Isten tiszteletünket, fogunk imádkozni, és örömmel, háladással, dicsérettel fogunk Istennek a jelenlétébe bemenni, és Isten pedig meg fogja vidámítani a szívünket az ő kenetével, az ő jelenlétével, és